eseménye volt a májusi meetupnak, a Google megjelent a Penguin fedő nevű update-jével, ami itt-ott megcsikkette a forgalmat. Boros Norbi, a Neo Interactive-tól fog nektek erről beszélni, hogy mi ez az egész, és hogy mit lehet csinálni, hogyha esetleg áldozatul estünk neki. Ahogy Moszi előadását hallgattam, egy elég jó előnye jutott eszembe, az egyetlen előnye talán a Penguin update-nek, hogyha nem vagy Analytics expert, akkor is könnyű lesz észrevenni, hogyha megcsíped. Ugyanis azt fogod látni, hogy április 24-e után egyszer csak a forgalmat elszállt, elég durván, az organikus forgalmat persze. Ugyanakkor, hogyha esetleg angol nyelvterületre SEO-zol, akkor ettől árnyaltabb is lehet a kép, ugyanis a Penguin update 24-én volt, a Honda pedig 27-én, úgyhogy először azt kell belülni, hogyha büntetésre kerültél, melyik algoritmus update áldozata lettél. A hivatalos Google közlés szerint egyébként olyan 3%-át érintette körülbelül a weboldalaknak a frissítés. Ezzel szemben az egyik SEO portálon megkérdezték a SEO szakembereket, hogy ők hogy látják, persze ez nem reprezentatív kutatás, de az ott résztvevő 1000 SEO szakember 65% azt mondta, hogy negatívan érintette ez a update, és csupán 13%-uk mondta azt, hogy előnyös volt számára ez az update. Mit is le kell tudni pár szóban a Penguin update-ről? Hivatalos nevén ez az Over Optimization algoritmus. Az Over Optimization fogalmat a Google vezette be, különösebben nem definiálta, éppen ezért a SEO szakemberek elkezdték úgy hívni, hogy The Unnatural Links Update, vagyis a természetellenes linkek frissítése. Ez arra utal, hogy ebben az update-ben az úgynevezett off-site faktorok kerültek előtérbe, de egyébként volt olyan esettanulmány is, ahol túlzásba vitt on-site SEO technikák eredményezték a hátrasorolódást. Az első Penguin update után történt pár talán kellemetlen hatása, a kellemetlen intézkedés a Google irányából. Ez mindegyik egyébként az USA-ban egyelőre. Nagy számban töröltek ingyenes directory-kat, katalógus oldalakat, és ami a legszembeötlőbb durva lépés, hogy egyes ügynökségeket eltávolítottak a Google indexéből, akik bizonyíthatóan linkvásárlással foglalkoztak. Az egyik az iFire, ez egy elég ismert ügynökség, és ahogy én tudom, a leányvállalataikon keresztül elég nagy üzemben nyomták a linkvásárlást. Ugyanakkor múlt héten kigorult a Penguin 1.1. Ez a frissítés egyelőre Magyarországon nem érzékelhető, a tengeren túlról változó visszajelzések érkeztek. Volt, aki rosszabbul lett, volt, aki jobban, de volt olyan is, aki egy adott stratégiával vissza tudta hozni az oldalát, erről majd később pár szót. Igen. A SEO szakemberek próbálták kitalálni, hogy vajon mi tartoztat az úgynevezett agresszív web spam taktikák közé, és a Google így definiálta, hogy a Penguin az agresszív web spam taktikákat célozza meg. Egy nagy kutatás szerint, illetve a tapasztalatok azt mutatják, hogy leginkább a spam linkek azok, amelyek okozhatják a hátrasorolódást, a büntetést. Például PR cikkek, comment spam linkek. Comment spam az érdekes, mert a hivatalos álláspont szerint nem nagyon működik már, tehát nem nagyon van előnyös hatása, de nekem például teljesen más ezzel kapcsolatban a tapasztalatom. Nagyon sokan csinálják, leginkább ilyen botok segítségével. A másik spam link taktika felismerhető, olyan fizetett linkek. Na mondjuk a fizetett linkeket tényleg nehéz felismerni, de vannak olyan jellemzői, amelyek nyilvánvalóak, és a site-wide linkek, ez egy olyan része az oldalnak, ami egy adott website minden oldalán megjelenik, tehát például a footer vagy az oldalsáv, és a legfontosabb az anchor text, a pontos egyezést vizsgálják, tehát hogyha egy kulcsszóra céloztál,
és csak azt az egy kulcsszót használtad az Encore-ban millió backlinkben, akkor nagy eséllyel az okozta a pingvin büntetést. Sajnálatos módon a Penguin Update-nek van egy olyan ijesztő következménye, hogy felerősítette a negatív SEO hatását. Ezzel kapcsolatban megosztanak a vélemények, hogy működik-e vagy sem. Én azt gondolom, hogy bizonyos esetben működhet, mert hogyha úgy képzeled el a domének trustját, megbízhatóságát, mint egy poharat, ezekben a poharakban fokozatosan gyűlik a sok szemét, a sok backlink, egy idő után betelik. Viszont a nagyobb megbízhatósággal rendelkező domének ilyen nagyobb poharat kapnak. Ezért van az egyébként, hogy például az én ügyfélkörömben pont nem fordult elő, de ez csak a szerencsének köszönhető, mert én inkább nagyvállalati ügyfelekkel, régi oldalakkal dolgozom, amelyek alapból nagy volt a trustja. A negatív SEO ellen elég nehéz védekezni, igazából nem is tudom, hogy lehet-e. Csak az általános tanácsokat tudom mondani, arra kell törekedni, hogy minőségi legyen a weboldal, legyen hasznos, értékes website contentje, logikus, felhasználóbarát site architektúra, user-friendly webdesign és tiszta backlink profil. Esetleg voltak olyan felvetések, hogy a negatív SEO ellen úgy lehetne még védekezni, hogyha a Webmaster Tools-ban az oldaladra mutató linkekben lenne egy jelentési lehetőség, hogy ennek a linkjét ne vegye figyelembe. Oké, nézzük meg a Penguin utáni SEO stratégiát. Ahhoz, hogy kezelni tudjuk a Penguin marka sebeket, én úgy közelítettem meg a problémát, hogy melyek azok a szignálok, amelyek feltetően szemet szúrhatnak a Google-nek. Az egyik az, ugye azt már érintettük, a természetellenes link-encore arány, pontos egyezés. A nagy mennyiségben fordul elő, az nyilván nem kell túlzottan a természetesség látszatát. Könnyen kiszúrható, hogy az manipulatív. A másik a túl sok dufáló link. Aztán a link gyarapodás sebessége és a linkhálózatok. A linkhálózatok azok nagyon érdekesek. Általában az IP címek vagy az IP címek C-block osztály alapján lehet kiszúrni, és ezt nézik is. Ez alapján előfordul, hogy egy linkhálózatot simán elbüntet a Google. A másik dolog az on-site vizsgálat. Az on-site faktorból is ugyanúgy igaz, hogyha egy nagy méretű szájton belül különösen, hogy sok ezer oldalból áll, és nagy mennyiségű encore text ismétlődés van, az előfordulhat, hogy kellemetlen következményeket okoz. Emellé még bejön a kulcsszóhalmozás és a tartalom minősége, tehát a lopott tartalom valószínűleg hátrány itt is. A megoldás a természetesség. Amit itt felsoroltam, az alapvetően esettanulmányokból kiollózott tanulságok levonása. A legnagyobb ilyen esettanulmány egyébként a Microsite Masters voltából született, de módszertanilag van benne néhány pontatlanság, azért a legfontosabb következtetésekben segít nekünk. Az egyik az, hogy legyen kiegyensúlyozott encore text profil a SEO stratégiában, azaz nem pontos kulcsszövegezés domináljon, hanem legalább 35%-ban természetes és nem optimalizált formai szövegek szerepeljenek. A backlink arány legalább 25%-ban negyedik IP címről érkezzen, amennyiben valaki link buildinggel foglalkozik, meg vannak rá megfelelő toolsok, hogy ezt csekkoljuk, és arra is törekedni kell, hogy legalább 15%-ban non-follow linkek legyenek a link profilban. Összegyűjtöttem olvasnivalókat, mert egyébként rengeteg jó tanulmány van, de nem akartam mindegyikbe belemenni, hanem inkább szerintem kérdések tekintetében, hogyha valakinek volt rossz tapasztalata a Penguinnel kapcsolatban, mert nekem pont nem, az szerintem most tegye fel. Igen? Nem volt rossz tapasztalatom, de igen? Ez egy globálisan élesített frissítés, tehát ez nálam is tapasztalatom. Így van, a Penguin első verzió globálisan élesedett. Utólag ugye volt egy 1.1, az még nem ért el Magyarországra. Engem is érdekelne, hogy van-e olyan, aki belefogad érintett. Aztán még az érdekelne, hogy lehet nekünk nyerteségre, ugye, aki kikerül a listából, annak ellenére valaki került. Egyrészt, másrészt pedig, hogy mi lehet, hogy a linképítésnek a jövője, vagy egyáltalán a jövője. Persze. Jogos a kérdés, igen, a linképítés nagyon érzékenyen érintette. Aztán el is felejtettem mondani, hogy a SEO mozontaknak volt egy nagyon jó tanulmány, egy elkaszált, elég nagy brandről, aki, ez egy ilyen WordPress-es oldal, most nem jut eszembe a
Jó, az, igen. Ez a cég arról híres, hogy sok-sok WordPress-es infót oszt meg, viszont nagyon sok template-et is kiad, és a büntetés, mint kiderült, az okozta, hogy a template footerjében mindenütt kértek egy visszalinket az oldalukra, és minden ilyen footerlinkben ugyanaz volt az anchor text, és ez ismétlődött sok ezer oldalnál, ráadásul egy olyan, azt hiszem, blokkhálózatba is, ami le lett büntetve. És miután ezt sikerült megoldaniuk, most az 1.1-jel vissza is kerültek ugyanazokba a top pozíciókban, amikben korábban voltak. Meg hát sideline is. Igen, azt mondtam, hogy a sideline linkek, tehát akkor nem csak a footer tartozik, hanem az oldalsáv is. Tehát, hogy azt tök sokáig használták szerintem ilyen értékesítésre, de lehet még mind a mai napig is. Nekem volt közvetlen úgy tapasztalatom, hogy már nem dolgozunk az ügyféllel, illetve nem azzal az oldalával volt probléma, amivel mi dolgoztunk, hanem mi megcsináltunk neki egy oldalt, elsősorban on-site, és keresett magának linképítős embereket. Én elmondtam az ajánlásokat, figyelmeztettem, hogy nem minden esetben járnak el a linképítős fiúk a megfelelő módon, nem feltétlen volt rá hallgató, mert akkor aktuálisan pozitív hatást éreztek. És aztán most jöttek, hogy nem is minden kulcsszóra, tehát nem is feltétlen az egész oldalt érinti, hanem csak adott kulcsszavakat, azokat a kulcsszavakat értelemszerűen, amire a linképítés erőteljesen érintett, és hát ugye egyik megoldás az, hogy a problémás linkeket értelemszerűen tudni kell azonosítani, de utána el kell távolítani, és ő maga, vagy ők voltak azok, akik mondták, hogy ugye egy iparányilag épületgépészetről van egyébként szó, jobban kommunikálnak így több hasonló céggel, és volt olyan kis cég, aki így a második, harmadik oldalról ugye fölugrott az elsőre, és olyan mennyiségű forgalmat kapott, hogy egyszerűen képtelenek voltak a megrendeléseket teljesíteni, tehát a jó járás is néha nem biztos, hogy annyira jó, mert hogy nem voltak felkészülve erre az egészre, mert hogy nem ők dolgoztak azon, hogy jó pozícióba kerüljenek, váratlanul érte őket, és hát jó, valamilyen formában biztos kezelték, de... Igen, a megfigyelés az A megfigyelés az, hogy inkább ugye abból következően, hogy a már magas trusttal rendelkező oldalakat valószínűleg nem kaszálják el, inkább a KKV szektorban jó eséllyel, jó minőségű oldalak, ahol nem volt nagyon sok manipulatív technika. Igen. Kisvilágra reflektálva egy KKV szereplő, akinek mondjuk az analitikája nincs kiszervezve, hanem a cégvezető hetente kétszer ránéz, erre a váratlan bezuhanásokra, ami a diákban szerepel, egy custom alert-tel fel tud készülni úgy, hogy csak egy adott kulcsszóra változik a forgalom. Tehát, hogy hogyan tud ő ezzel ellen védekezni, vagy ne kerülje el a figyelmét egy ilyen... A forgalom kiesés valószínűleg érezhető lesz. Értelemszerűen, mert jellemzően itt olyan kulcsszavakra van, ami a fő termékkörük. Ami a legnagyobb forgalmat adta addig is. Tehát nagy rám, és értelemszerűen, hogyha arra a szóra, hogy radiátor visszaesik, az összes longtéles radiátor kifejezés is problémás lesz, tehát ott lesz egy nagy, lehet, hogy nem akkora, mint az egész oldalt büntette volna, de érezhető. Igen, tehát a kulcsszavakat egyrészt ugye figyelheted az Analytics-ban is, az az egyik irány, a másik irány az, hogy valamilyen külső tools-zal állítasz be jelentést. Igen, és ugye a Webmaster Tools-ban is van egy ilyen átlagos kulcsszó pozíciómutató, ami a változások arányát is jelzi, pozitív-negatív irányba egyaránt. Még annyit szeretem mondani, ami beugrott, hogy ha valaki büntetésbe kerül, hogy mi az az irány, hogy megpróbálja kideríteni. Tehát főleg külső túlzokkal lehet ezt igazán. Először is meg kell vizsgálni egy periódusra a linkgyarapodás sebességét, ahol ilyen hirtelen felfelé ugró görbék látszanak, az már gyanús lesz. Aztán persze az, hogy konkrétan milyen backlinkekről jön, és persze magukat az anchor textek mennyiségét kell vizsgálni szerintem, és persze az IP címtartományokat.
Igen. Attila? Mi olyan akar teendő, hogyha kitért a Google-on, ugye? Tessék? Mi történik olyankor, hogyha... Panaszolják. Mi a teendő? Meg az egyébként így, ha kitiltanak, az mit jelent? Tehát ez egy fekete lista, amire nem lehet lekerülni, vagy így Attól függ, milyen szintű a büntetés. Tehát, hogyha hátrasorolódás történik, az még a jobbik eset. Hogyha törölnek az indexből, az a lehető legrosszabb, ami történhet, hisz az azt jelenti, hogy a korábbi teljes bizalmadat elvesztetted. Úgyhogy ilyenkor az szokott lenni a tanács, hogy akkor jobb, hogy egy teljesen új doménre átpakolod az egészet és elkezded felépíteni a bizalmat. Bocsánat, tulajdonképpen a Google-nek van egy kimondott helyre, egy ilyen penalty request removal. Ja, igen. De rendszerűen meg kell szüntetni először azt, valamiért Ezt meg kitiltó. lehet próbálni, ha nem meg van győződve, hogy minket nem kellett volna. Hát, hogyha igen, tehát hogyha tényleg úgy érzed, hogy jogtalan, akkor lehet alapja, de én azt gondolom, hogy akit jogosan kasszáltak el és törölnek, az indexből esélye sincs többé. Nekem ez a tapasztalatom. És ez így visszaélésre nem ad lehetőséget? Tehát nyilván, hogyha egy cégnek van pénz arra, hogy linképítőkkel foglalkozom, arra is van, hogy a konkurenciának Igen, ugye ezért került szó ez a negatív SEO, és tényleg ez így nincs konszenzus, de volt pár tanulmány, ami azt mutatta, hogy működhet, és nekem is ez a vélemény, hogy működhet. Igen. Hát de az meg... Rövid távon nagyon valószínű, hogy működni fog, de hosszú távon egyáltalán nem biztos. De egyébként ez a Penguin Update, ezt nem úgy kell elképzelni, hogy a rangsorolási algoritmusban folyamatosan jelen van, hanem időről időre lefut. Tehát ezért tűnhet úgy, hogy ugyanúgy működnek a régi módszerek, de aztán újra lefuttatják, és megint hátra lesz sorolva, legalábbis én így látom jelen pillanatban. Annak még volt egy kérdés. Igen? Igen, én azt szeretném volna kérdezni, hogy a linképítésnek egyáltalán van így, szerinted lesz-e értelme a jövőben, hiszen ezeket a linkgyűjteményeket, a cikkgyűjteményeket, a linkbelinkek egy első pillantás, és a hülye is látja, hogy ezek manipulatívak, és kizárólag a keresőknek szólnak. Hát ebben a kérdésben nem szeretném megadni a választ, jobb lenne egy Google alkalmazat, de... Én erre azt tudom mondani, hogy a linképítés nem csak arról kellene, hogy szóljon, hogy katalógusokba küldjük be az oldalt. Tehát a linképítés nem erről szól, nem csak katalógusokban építek linket, hanem számtalan egyéb módja van annak, hogy linket tudjon kapni vagy szerezni. Úgy fogalmaznám át ezt a felvetést, hogy abban a formájában, ahogy Magyarországon folyik a linképítés, hosszú távon nem fog működni. Ez nem valószínű. Az a legjobb szó. Igen, tehát ez a természetes link profil kérdés, ez mindent elárul. Tehát ez nem tartom valószínűleg. Amúgy rövid távon biztos, hogy működik, ugyanúgy, mint eddig. Igen? Bocsánat, korábban dolgoztam egy PR ügynökségnek, és itt van egy fogalmat azért helyre kell tenni. A PR cikk, amit ma Magyarországon PR cikknek hívnak, az nem PR cikk, hanem fizetett hirdetés. PR cikk az arról szól, hogy kiad a cég egy normális sajtóközleményt, és azt a cikket valahol lehozzák. Tehát amikor beszéltek esetleg, vagy beszélünk PR-osokkal, marketingesekkel, akkor nem árt tisztázni, hogy miről van szó, mert nem érdemes azzal indítani, hogy a PR cikk az úgy, ahogy van, rossz. Attól függ, milyen az a PR cikk, tehát SEO szempontból mi máshogy nézzük. Ezekben hagyományosan a PR-osok például tesznek no-follow attribútumot, vagy sem. Tehát, nem az ő dolgok, bocsánat. Hogyan? Nem a PR-os dolgok, hogy ezt beletegyek, az a mi dolgunk, vagy a keresőként. A határon arról húzódik, hogy belinkeli a márkanevemet, vagy nem. Mert ha nem linkeli be, akkor úgy tudom, hogy az úgy mondja. Ha belinkeli, akkor ott a szerűség. Volt még kérdés? Parancsolj! Adott esetben a konkurencia ráépít kulcsszavaséket arra, hogy valamit le akar volna, akkor meg tudja tenni. Egy hét alatt rányom 100 kulcsszavaséket. Igen. Alapvetően nem jó, meg lehet tenni, de én erre azt kérdezem, hogy miért arra költenék, hogy a másikat lenyomjam, a helyet, hogy arra költenék, hogy a saját magam feljavítsam. Tehát azt a pénzt jobban. Nem azt mondom, hogy nincsenek ilyenek, de ha elköltök nagy mennyiségű pénzt, már pedig lenyomni, csak akkor tudom a konkurenciát, ha nagy mennyiségű pénzt költök rá, akkor azt már miért nem magára Csak költök. gondolj veled, költ magára is nagy mennyiségűt, és költ erre is, kb. Megduplázza az esélyét. Pénzkérdés. Tehát szerintem én is inkább a saját irodalomra fordítanám, de Hát de vannak olyan cégek, akik én is el tudom képzelni. ilyen végtelen anyagi forrás van mögötte. Magyarországon? Arról nem tudok.
Nem is biztos, hogy szerintem egyáltalán biztos, hogy lesz. Hogy lesz? Nem tudom. Nincs itt Viktor, hogy megválaszolja. Na, köszönjük szépen, és akkor tartunk egy rövid cigiszünetet, aki dohányzik. Lent van egy terasz, ahova le lehettek dohányozni, amíg van, addig fogyasztok nyugodtan.